mondd még egyszer. Piros dáma. Nézd meg. Piros dáma, bassza meg a nálba! Ott vártunk, geci. Én jöttél. Ott volt egy üveg martinink. Muterom fizette a cuccokat a kocsmába, bazd meg. Baszott jó volt, geci. Hadd szarjak már egy életre! Menjél már szarni, bazd meg! A szájad fog már be! Kamerázzál van mégis szarok. Úgyhogy ma kivered magadat, mert nem ugdosod már a szar! Bad! Basszom, gyújjú! Jöjjátok ki a seggel! Ez nagyon kapja, Geci! Ez ilyen! Bazd meg, frissíts meg már! Be fogom rugatni. Már jó, és... Engedd, befog! Azt megnézem! Ne foglak, bazd meg! Boldog bízónapod, drága! Remélem, hogy nem fogtok összeveszni egy patrogatott kukoricát! Mindenki szúrnád a sét! Nem is itt az kegyetlen. Megfoglak, emese! Bacsa, te ne legyél bebaszva. Ne legyél résó. Ezek hogy támasztom azok a falat. Szerintem. Hadd állítsam meg a hajamat. Kezd velem! Azok esik akkor át. Majd a velese! Mi van, köcsög? Tomi! Ez föl! Ma ne figyelj meg, bántad az ebédé! Köcsög! Ott a ránkja! Részegen visz majd haza. Szétkúrjuk az összes nőt! Renusalunk, szerintem hagyjuk itt, menjünk budizni. Mi a baj, Reni? Visszaértem. Mi?